Augusztus 2-án este 9 órától a Dés László vezette Free Sounds Quartet atmoszféra koncertjével zárult a 2026-os Kodályi Művészeti Fesztivál a főtér gyönyörűen megvilágított árnyas fái alatt. A 4 kiváló jazzzenész az alkalomhoz illő műsort rögtönzött a főtéri színpadon, ahol a tomboló hőség ellenére sok százan kísérték figyelemmel ennek a nehéz, koncentrált figyelmet igénylő műfajnak hazai kiválóságait és produkciójukat. Augusztus 2-án este a Dés László alapította Free Sounds Quartet koncertjével lezárult az idei Kodályi Művészeti Fesztivál programsorozata. A Free Sounds Quartet egy 2019-ben alakult, generációkon átívelő hazai jazz formáció, amelynek alapkoncepciója a teljesen szabad, kötöttségek nélküli, tehát az előzetes próbákat is nélkülöző virtuóz kollektív improvizáció. Jó estét kívánunk! Mindenkit szeretettel üdvözlünk. Ez a Free Sounds Quartet. Csodálatos, hogy ilyen sokan összejöttünk. Reméljük, hogy nem a nagy utazásra jöttek. Egyébként elő lehet adni instrumentálisan, majd közkívánatra, hogyha annyira követelik, és hoztak ilyen táblákat, ilyen tüntetési táblát. Nagy utazás. Akkor játszunk, jó? Minden esetre ez egy jazz zenekar. Azt hiszem ebből a pár hangból kiderült, köszönjük szépen. És szeretném bemutatni csodálatos muzsikus társaimmal, akik megtisztelnek azzal, hogy velem játszanak. Egy megtiszteltetés velük játszani, és öröm, és nagy tanulmány számomra. Engedjék meg, hogy bemutassam a csodálatos cimbalom-művészt, Lukács Miklóst. Nem tudok más jelzőt használni a gitárosra se, a csodálatos gitárművészt, Fenyvesi Marcit. Nem adom alább, kénytelen vagyok a csodálatos jelzőt alkalmazni a csodálatos ütőhangszeresre, Dés András. Köszönjük szépen! Ezek a darabok itt születtek, itt születnek az önök jelenlétében, az önök füle előtt. Soha nem játszottuk őket, mert most találjuk ki, most improvizáljuk őket. Mi magunk se tudjuk még, hogy mit játszunk. Ezért bármilyen címet tudunk adni a daraboknak, ami hirtelen az ember eszébe jut. Már arról, amit játszottunk. Hát most az jutott eszünkbe, hogy ennek az első darabnak, ami most hangzott el először és utoljára, mert nem tudjuk megismételni még egyszer, egy szép kecskeméti nyáreste címet adtuk. Köszönjük szépen! És kötődött a helyszínhez és az alkalomhoz is a következő műsorszám is. Dés László és kvartettjének tagjai Kodály Zoltán Psalmus Hungarikusának fő zenei témájára rögtönöztek. Egy Kodály motívummal lepjük meg önöket természetesen.
a motívumon kívül a folytatás az már a zenei asszociációk és reakciók lesznek erre a csodálatos zenei témára. A Free Sons Quartet tagjai egy-egy kompozícióban külön-külön is megcsillogtatták virtuózitásukat. A zenészek mindannyian elismert, a jazz különböző szegmenseiből érkező muzsikusok. A korelnök a sikeres zeneszerző, a mainstream jazz környékéről érkező Dés László. Fia az ütőhangszeres Dés András, a modern kísérletező jazz egyik hazai kiválósága. A cimbalom virtuóz Lukács Miklós a népzene és a kortárs fúziós jazz felől jött a zenekarba. A bravúrosan gitározó Fenyvesi Márton pedig a 21. századi modern jazz hangzás nagy kísérletezője, megújítója és kivételes képességű előadó művésze. Az együttes a műfaj határait jelentősen kitágította. Koncertjeiken nincsenek előre megírt témák, a zene a színpadi előadás közben születik meg, az egymásra hangolódás és az egymásra reagálás eredményeként. Ennek következtében valóban minden egyes felvételük egyszeri és megismételhetetlen. A Kodály Fesztivál zárásán több olyan művet is eljátszottak, amelyek illeszkedtek az alkalomhoz és a helyszínhez. A már említett Psalmus Hungaricus zenei téma és az Egy szép kecskeméti nyári este mellett megszólalt a Híres város című kompozíció is, és Dés László ígéretéhez híven a koncert végén ráadásként előkerült a szerző talán legnagyobb sikere, a Nagy utazás című filmzene instrumentális verziója is. A hőség ellenére nagyszámú és mindvégig lelkes, kitartó közönség fogadta a Dés Kvartett kecskeméti fellépését. Hogy amit megígértem, eljátszom.